Sziasztok! Itt vagyok újra a hármas kapcsolati kivetés folytatásával, mivel az előző már meghaladta a 20 percet, tehát az első rész, ezért úgy gondoltam, hogy akkor ketté szedem, hogy befogadhatóbb legyen a hosszúsága, hogy ne legyen olyan végtelen hosszú, mert elfelejtjük a végére, mi volt az elején. Úgyhogy itt most az érzelmekkel is mi várható a következő időszakban, ezzel folytatjuk, és ahogyan én szoktam, van egy életvitelszerűen együtt élő pár, egy energetikailag kapcsolódó pár, és a kettőben ugyanaz a személy, a középső személy képviseli ugyanazt vagyis képviseli magát, és akkor ettől van hármas kapcsolódás. És akkor így folytatjuk azzal, hogy mi várható, vagyis milyen érzések vannak pontosabban az együtt élő pár kapcsolatában, hogyan éreznek egymás iránt, hogyan éreznek ők egymás iránt. Ezt kérdezem, kettőt kérnék szépen, és akkor lássuk, hogy a társ mit érez a középső személy iránt. És a középső személy mit érez a társa iránt. Nos, hát az látszik, hogy a társa nem igazán elégedett a középső személy teljesítményével, az otthoni teljesítményével, olyan, minthogyha rendszeres lenne a vita azon, hogy ki mit csinál, ki mit nem csinál, miért nem veszi ki a részét az otthoni munkából, miért nem az történik, miért nem így van. Itt most nagyon ez a miért kérdések vannak, hogy miért nem azt csinálja, amit szokott, vagy amit kellene, és itt lehet az is, hogy tényleg nem megváltozott a középső személynek a szokása, és nem úgy viselkedik, ahogyan korábban, tehát hogyha korábban ő részt vett a család életében, és akkor most meg nem, akkor amiatt vannak ezek a viták, de az is lehet, hogy most éppen, hogy elkezdett egy kicsit odafordulni. Ebből gondolom, tehát amit ő érez, ezt a variációt, hogy elkezdett odafordulni, és elkezdett úgy mindent megkérdezni, mindenbe beleütni az órát, mondjuk ez jön most, és akkor ez a társnak nem tetszik. Az a lényeg, hogy így a mindennapjaik megélése tekintetében hát nincsen kedvező érzése a társa, vagy a középső személlyel a társnak. No, akkor megnézzük, hogy mi ez a bosszúság itt, miért dühöng, és hát az látszik itt, hogy lehet, hogy így anyagiak tekintetében is vannak veszteségek mostanában, ugye ez már az előbb is megmutatkozott, és talán ez is bosszúságot okoz a társnak, és az is, hogy így másra vágyik. Ez gyakran előfordul például, amikor már hosszabb ideje együtt élnek, ez a hosszabb idő akármennyi is lehet, 7 év, de 15 vagy 25 év is, és a két személy elfejlődik egymás mellett, illetve az egyik megmarad azon a szinten, vagy minimálisat fejlődik, és a másik az pedig előbbre jut, vagy éppen visszaesik, mert hogy olyan munkahelyre kerül, vagy olyan kapcsolatai lesznek a családon kívül, és ez az oka annak, hogy elfejlődnek egymás mellett, és innentől kezdve nem is értik egymást. És ez egy teljesen szokványos, mondhatnám, hogy normális folyamat, és ők pontosan azért találkoztak, hogy ezt megtanulják kiegyenlíteni egymásnál, illetve az, hogy amit ez a fejlődési különbözőség hoz a kettejük életébe, ezt karmikusan kifizessék egymást, mondjuk
ezt úgy jelent, vagy úgy kell érteni, hogy az egyik úgy bántja a másikat, hogy a másik is bántja az egyiket, csak különböző módon, tehát oda-vissza adják meg a tartozásukat egymásnak. És itt is ez látszódik így az érzelmek tekintetében, hogy nem elégedett, abszolút nem elégedett a társa a középső személlyel. Középső személy pedig ismét ez jelenik meg az érzéseknél is, hogy ő úgy gondolja, hogy ez egy meglévő régi kapcsolat, ő annak idején ezt így elgondolta, hogy a házasság az házasság, vagy kapcsolat az kapcsolat, és reméli, hogy ez így is marad. No, megnézzük akkor, hogy mit jelent itt ez bővebben a házasság. Hát az látható, hogy ő tulajdonképpen hajlandó lenne akár lemondani is a harmadik személyről való kapcsolatáról, ezért a házasságért cserébe, ha ez úgy működne, ahogyan ő gondolja. Ha megadná neki azokat az értékeket, amit ő valaha is képzelt, és hogyha meg lenne itt a hűség mindkét irányból. Hát ennek azért úgy látszik, hogy kevés esélye van, de még ezt a forgatókönyvet nem vetette el teljesen, sokkal inkább benne van a levegőben az a gondolat is az ő részéről, vagy az az érzés is a részéről, hogy esetleg a másik kapcsolat, a harmadik személlyel való kapcsolata, az megadhatja neki azt, amit ő valaha is egy házasságtól, vagy egy tartós kapcsolattól elvárt. De nehezítő körülmények itt is vannak, például az, hogy ő elkötelezte magát, és akkor emiatt aztán bizonytalan, hogy ő merje-e ezt a kapcsolatot felbontani, merje-e ezt így lábbal tiporni, ezt az ígéretét, szóval itt ez is benne van. Mind a kettő, tehát itt azt kell érteni, hogy alapvetően elsődlegesen szeretné még mindig ezt a kapcsolatból kihozni azt, amit ő beleálmodott valaha, de ha az semmiképp sem lehetséges, akkor azon morfondírozik, hogy a másik kapcsolata meg tudná el neki vajon adni azt az álmot, amit ő gondolt valaha régen. No, hát akkor megnézzük, hogy milyen érzések vannak a másik kapcsolatban, ott mit éreznek egymás iránt. A kérdés az, hogy mit éreznek egymás iránt, kettőt itt is, tehát a középső személy mit érez a harmadik személy iránt, és a harmadik személy a középső személy iránt. Hú, hát továbbra is úgy érzi a középső személy, hogy ő azért szerencsés ezzel a harmadikkal. Tehát ő nagyon értékesnek látja ezt a harmadik személyt, és ez nem mond ellent annak, amit az előbb mondtam, mert mint ahogy ott is mondtam, hogy nincsen az elvetve, hogy itt ezzel a személlyel képzel el egy kapcsolatot, de mivel ő már ígéretet tett egy másik helyen, ezért ő elsődlegesen úgy érzi, hogy oda van elköteleződve. Viszont ez a kapcsolat, ez egy nagyon értékes a számára, szinte a függője, tehát szinte függőségi viszonyban van ezzel a személlyel, tehát annyira ragaszkodik hozzá, magához a kapcsolathoz is, és magához a személyhez is. No, megnézzük akkor, hogy mi ez a szerencse. És mi ez
ami a problémát okozza neki ezzel a kapcsolattal összefüggésben az a gyermek, és az előbbi videóban erről hosszasan beszéltem, ott is már megjelent ez a probléma, és itt pedig az, hogy ő, amit az előbb elmondtam, hogy ő vágyna egy valódi kapcsolatra, egy valódi párkapcsolatra, ami hosszú távra szól, de pillanatnyilag ugye ott van a másik, és itt megint csak ezt tudom elmondani, hogy ott van a másik, meg itt van ez, és vajon melyik az, amelyik nyerő lehet, de egyelőre nem bírja hátrahagyni a meglévő kapcsolatban amit ő gyermekének tekint, és ez nagyon-nagyon-nagyon-nagyon rosszul érinti. És akkor a harmadik személy részéről meg azt látjuk, hogy nem tudja, mit gondoljon erről az egészről, a kettejük kapcsolódásról, hova alakul, mivé fejlődik ez az egész. Na, megnézzük a bírót. És a gondolatot. Hát lehet, hogy őnek is voltak a múltban olyan családi mintái, olyan családból hozott gondolatai, amelyeket bizony ezzel a középső személlyel összefüggésben hát le kell cseréljen, mert ez nagyon más ez a kapcsolat, és ez nem is biztos, hogy könnyedén teszi, és pont ezért van benne ez a bizonytalanság, a gondolatai bizonytalansága, hogy mit kezdjen most ezzel a kapcsolattal, mert ez egy nagyon más, mint amit ő eddig gondolt, ahogyan ő eddig élt, és amilyen elvei voltak esetleg, amit ő egy családról elgondolt. Ez egy teljesen más kapcsolat. Például lehet, hogy ő neki eddig olyan gondolatai voltak, hogy akkor a két személy az hogyan osztja meg otthon a terheket, vagy a bármi ilyen jellegű, és ez a középső személy, ez meg teljesen másképp más dolgokat mesél, hogy neki milyen hobbijai, meg milyen szórakozásai vannak, és a harmadik személy ezzel nem nagyon tud mit kezdeni, nem tudja beilleszteni pontosabban az ő eddigi mintái közé, de hát lehet, hogy éppen ez a feladat, ezért találkoztak, hogy ő rugalmasságot tanuljon a harmadik személy, és a saját ragaszkodásait, a mintákhoz, a saját komfortzónájához való ragaszkodásait, azt úgy felülbírálja, és azt mondja, hogy oké, akkor én ebben hajlandó vagyok változtatni. De csak akkor, ha ő is. Tehát, hogy itt azért nagyon fontos például, egy ilyen új kapcsolat alakul ki, hogy akkor ott figyelni kell arra, hogy én hajlandó vagyok megtenni ezt meg azt, de ő meg akkor ezt meg azt nekem. Tehát, hogy itt mind a kettőnek arra kell figyelni, hogy én miről mondok le, ő ugyanolyan súlyról mondjon le, és ez legyen meg, mert aztán nagyon elmegy az egész olyan irányba, amit később már nem lehet visszafordítani. Na, megnézzük akkor, hogyan alakul a jövő, mire lehet számítani a következő néhány hétben, úgyhogy lássuk azt, hogy az együtt élők kapcsolata hogyan alakul a következő egy-két hétben. Hogyan alakul a együtt élő kapcsolat a következő egy-két hétben. Én úgy látom, hogy itt a társnak a kitartása az szinte betegessé fajulhat. Ő lesz az, aki a régi megszokott dolgokhoz ragaszkodik. Ugye kicsit ellentmondásnak tűnik, mert az előbb a középső személynél jött ki az, hogy ő is hajlandó mindent megtenni, hogy ez a kapcsolat hát megmaradjon, de az előző részben beszéltem arról, hogy bizony a társ is ilyen gondolattal van, és főleg
az anyagiak miatt. Ha megnézzük az ajándékot, hogy itt arról mit tudhatunk meg bővebbet. Mert olyan, mint hogyha mostanában elpártolt volna tőlük a szerencse, vagy legalábbis az ő megélése ezt mutatja, tehát ő azt éli meg, hogy elpártolt ettől a kapcsolattól, a családtól a szerencse is, és ezért is van, vagy lehet ez a beteges ragaszkodás, hogy majd csak visszatér, majd csak jól alakulnak itt a dolgok. Özvegyasszonyt nézzük meg. Itt a pénz jelent meg az, hogy ő az értékeket, de nem csak a pénz, mint érték, hanem az ő értékrendjében való veszteséget, és akár a pénznek a csökkenését is érzékeli, és azt amiatt vannak neki kirohanásai esetleg, vagy lesznek kirohanásai, inkább így mondom, tehát hogy itt a következő időszakban megmarad továbbra is az a látszat, a kapcsolat, a látszat család, a látszat dolgok, és itt nem látszik az, hogy ők akarnának egymás felé közeledni, itt sokkal inkább a hibáztatás, hogy mi a hiba, mi az ok, ki miért hibás, hát és nem az, hogy én magam akkor szembenézek vele, hanem a másik mit nem csinált jól. És itt az előbb, ahogy mondtam, hogy itt valószínűleg ebben is nagy szerepet játszik az, hogy ők egy valószínűleg más rezgésszinten vannak, már más energiaszinten vannak, és így nem fogják, vagy legalábbis a lapok szerint nem fogják találni az egymáshoz vezető utat, mert azt nem tudják kiegyensúlyozni. Tehát, hogy azt nem lehet. És ez így akkor erre nincs megoldás. Hát na mindegy, abban most nem megyek bele. Tehát nincs megoldás arra, hogyha ilyen nagy energiaszint különbség van közöttük, akkor az nem egyszerű megoldani. Na, akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a másik kapcsolat a következő 1-2 hétben, tehát a középső személy és a harmadik személy kapcsolatáról mit tudhatunk meg a következő 1-2 hétben. Úgy látom itt, hogy mindennek dacára, itt a kettejük között az érzések azok erősödnek, a kitartás is nő, és annak ellenére történik mindez, hogy a harmadik személynél nagyon is érzékelhető lesz az, hogy ő befelé fordul, hogy ahogyan az előbb is láttuk, hogy nem tudja, hogy mit gondoljon erről az egészről, hogy hogyan gondolkodjon róla. Nézzük az utazást. Ez az utazás, ez lehet egyfajta belső utazás is, amikor muszáj az embernek fájdalmas dolgokkal szembesülni, olyan fájdalmas dolgokkal, amit a családjától tanult valaha, és például ilyen, hogyha az ember a szüleitől azt látta, vagy az édesanyjától azt látta, hogy hogyan bánnak egymással a szülők, vagy az édesanyja, a nő a férjel, akkor azt kell felülvizsgálnia magában, azt kell megállapítania, hogy hát nem biztos, hogy az úgy jó volt. Hát legalábbis úgy tűnik, hogy el fog jutni ide a harmadik személy, hogy megállapítsa magában, hogy de hát lehet, hogy amiatt is ment tönkre az ő kapcsolatuk, vagy amiatt is volt olyan az ő kapcsolatuk, mert az édesanyja úgy viselkedett, és ha így viselkedett volna, akkor lehet, hogy másképp reagált volna rá az édesapja. Tehát, hogy ilyen jellegű elgondolkodás látszik itt az érzésekkel kapcsolatosan. Vagy például, hogyha eddig nem gondolt úgy a szüleire, hogy azok is húsvér emberek voltak, és ugyanúgy volt életük, mint neki,
akkor lehet, hogy most is szembesül azzal, hogy vajon mennyire szerették egymást, mert ő még ilyen szempontból sose gondolt rá, hogy szerették egymást a szülők, és lehet, hogy ezzel kapcsolatosan lesznek neki olyan felismerései, amitől hát nem biztos, hogy boldog lesz, de a lényeg az, hogy felismerje. És itt nem az a lényeg, ami ami nagyon elterjedt mostanában, hogy őket kárhoztassuk, hanem pontosan az lenne a lényeg, hogy úgy nézzek rájuk, hogy ők ugyanolyan emberek, ugyanolyan esendő emberek, mint mi magunk, és ők ugyanolyan problémával küzdöttek, mint mi magunk, csak legfeljebb nem beszéltek róla, és nem volt ilyen lehetőség, hogy YouTube, meg coach, meg konzultáció, meg egyebek, és hanem csak szenvedtek belülről, és nem tudták, hogy mi van, és nem tudtak más továbbadni, mint amit ők megéltek. És ez lenne a jó, hogyha így megértenénk, itt is ez lenne a jó, ha ő megértené azt, hogy ezek így történtek, és eljutna a megbocsátásig, mert azzal saját magának tudna egy elengedést, egy feloldozást adni, és ez a folyamat az, amit én képviselek, és ami szerintem működő, tehát ez az, ami működteti a világot, és a megbocsátás, hogy Krisztus is azt mondta a kereszten, amikor keresztre feszítették, hogy bocsáss meg, Uram, nem tudják, mit cselekszenek. Tehát, hogy így ez a lényeg, hogy ők sem tudják, a szüleink sem tudták, és én csak ennyit tudok mondani, hogy mi ugyanígy ezt tudjuk tenni, hogy megbocsátunk nekik mindenért, és ez a legnagyobb dolog, amit magunkkal jót tehetünk, meg a családunkkal, meg a gyerekünkkel, hogy megbocsátjuk azokat a dolgokat, amiket korábban tettünk. Például itt, ahogy mondtam, hogy korábban a kapcsolatunkban mindenki más, szóval, hogy egy másik személlyel való kapcsolatban is esetleg ő is észrevesz, hogy ugyanazt csinálta, mint az édesanyja, vagy az édesapja, és rájön, hogy ez akadályozza a tovább lépésben, és akkor ezt felismerni, és akkor eljutni odáig, hogy bocsánat, megbocsátok, és én is bocsánatot kérek mindenkitől. Tehát ez a lényeg lenne. Nem tudom, hogy eljut a ideig, de mindenképpen azt látni, hogy szembenéz ezzel a múltjával, szembenéz azzal a belső hozott mintájával, és ha ti itt vagytok, akkor azért mondtam el, hogy ti lépjetek tovább, és csináljátok meg, mindegy melyik oldalról vagytok itt, tehát a társként itt vagytok, akkor ti nektek is ez a megoldás, egyik megoldás kulcsa. Bocsánat fordítva, a megoldás egyik kulcsa. No, és akkor nézzük még az öregasszonyt, özvegyasszonyt, aki nem biztos, hogy öreg. És itt talán arról beszélnek, hogy milyen változás kellene. Tehát, hogy lehet, hogy egyeseknél, mint mondtam, eljut odáig, hogy változtatnia kellene a saját viselkedésén, a saját hozzáállásán, és meg kellene újítani dolgokat az életében, a gondolatait és az egészet, de nem biztos, hogy el is jut idáig, úgyhogy elképzelhető, hogy ez nem sok mindenkinél sikerül, de én kívánom, hogy ez minél több mindenkinek sikerüljön, mert ez igazán előbbre lendíti ezt a kapcsolatot is, és mindenkinek a saját életét is. És köszönöm, hogy itt vagytatok, és remélem, hogy sikeres lesz a ti következő 1-2 hetetek, ilyen szempontból is, és minden más szempontból is, és köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, a kommenteket is, bármilyen interakciót. Kérlek, nézzétek meg a regisztrációs linket is, ahol lehet a személyes együttlétre, a női találkozóra regisztrálni, és szeretettel várok mindenkit, hozzátok hasonló cipőbe járó emberekkel, nőkkel találkozhattok, és láthatjátok, hogy ők mivel küzdenek, hát ha olyanról beszélnek, amire ti eddig még nem gondoltatok, ezért is érdemes eljönni, és
örömmel látlak benneteket. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk, itt vagy ott, vagy bárhol. Sziasztok!